A szenzomotoros és kognitív profiltesztről szóló képzési sorozat 4. előadásában a teszt használatát és feladatait mutatjuk be. A teszt megismerése érdekében érdemes elvégezni a tesztet, hogy a vizsgálatvezetőnek saját tapasztalata legyen a tesztről és a feladatokról. Ezután néhány gyakorló tesztelésre szükség lesz még. Gyakorlásképpen több egyénnel, többek között gyerekekkel is érdemes felvenni a tesztet, hogy a valódi tesztelés gördülékenyen menjen. Ez a teszt ingyenes és használatához nem kell speciális képzettség. A mélyebb szakmai ismeretek azonban elősegítik a teszt hatékony használatát. A teszt több nyelven is elérhető, így lehetőséget ad a különböző nyelveken történő tesztelésre. A több nyelven történő tesztelés segítheti például annak eldöntését, hogy milyen nyelven lenne az iskolai készségek elsajátítása könnyebb, illetve összehasonlító kutatásokkal tudunk így különleges eredményeket, hatásvizsgálatokat végezni. A teszt minden életkorban használható, az életkornak megfelelő feladatok elvégzésével. Életkortól függetlenül személyes, csoportos és távtesztelés választható. 8 éves korig mindenképpen egyéni, felnőtt által támogatott vizsgálatot kell végezni. 8 éves kor felett lehet már esetleg csoportos tesztelés is. A 14 éves kortól viszont már akár távteszteléssel is megoldható a vizsgálat, vagyis a vizsgálatvezető által generált belépési kóddal és a hozzátartozó jelszóval beléphet a vizsgálati személy, és elvégezheti a kijelölt feladatokat. 40 feladat áll rendelkezésre a 3 fő fejlődési terület feltérképezésére. Emellett egy kérdőív és offline szenzomotoros vizsgálati eszköz is elérhető. Az életkori sávok modulokként jelennek meg a feladatok oldalon. A sávok nagy átfedésekkel jelzik, hogy mely feladatok valók adott életkorú vizsgálati személyeknek. A vizsgálatot végző személy felelőssége, hogy a megfelelő, minél optimálisabb feladatokat válassza a vizsgálati személy számára. Az életkor és a feladatok gondos megválasztása fontos, mert az eredmények értelmezése az adott életkori sávra vonatkozik majd az adott feladatok tükrében. A feladatok oldalon az életkor jelzése segíti eldönteni, hogy mely feladatokat érdemes kijelölni adott személy vagy csoport számára. A színek jól elvezetnek azokhoz a feladatokhoz, amelyek a kiválasztott modulhoz tartoznak. Az A-tól D-ig terjedő modulok életkorokat jelölnek. Az E-modul viszont kifejezetten az offline is elvégezhető szenzomotoros feladatokat jelzi. Az F-modulban olyan tesztfeladatok vannak, amelyek nagyon játékosak, gyakorlásra alkalmasak. A teszt feladatok oldalán minden feladat egyszerre látszik. A feladatsor 2 rövid játékkal kezdődik, amelyek a kisgyerekek érintőképernyő használatát vizsgálják, illetve ha szükséges, ezeken a feladatokon gyakorolhatják a gyerekek a 2 fontos képernyőn végzendő mozdulatot, az érintést és a húzást. Ezt akár ujjal, akár ha már egér használatát is gyakorolhatják ezzel. A következő feladatcsoport a kognitív fejlettség vizsgálatára való, az absztrakciós képességek és a végrehajtó funkciókat célozzák a feladatok. A feladatok neve mellett lévő kis i betűre mutatva megjelenik, hogy adott feladat milyen területet érint. Lejjebb görgetve a következő feladatcsoportok az iskolai készségeket vizsgálják. A fiatalabb gyerekeknek és az idősebbeknek, valamint felnőtteknek szóló feladatok jelentősen különböznek, ezért külön csoportokban láthatók. A 2 csoporton belül is kissé eltérő feladatok is vannak, de nem a feladat, csak a feladat nehézségének szintjében különböznek.
Az A életkori modul azoknak a gyerekeknek szól, akiknél még az iskolai készségek írás-olvasás számolás nem elvárható, és így nem is vizsgáljuk. A B életkori sávban már vizsgálható az olvasás és számolás is, de még nem azon a szinten, mint ami az idősebb gyerekeknek való feladatokra jellemző. Az iskolai készségek vizsgálatára való feladatok után kezdődik a szenzomotoros testsor. Minthogy a mozgás észlelés fejlődése 8 éves korig a legerőteljesebb, a szenzomotoros feladatok a legfiatalabb gyerekeknek szóló életkori sáv fő alkotó elemei. Természetesen más életkorú vizsgálati személy is elvégezheti bármely feladatot, ha az valamilyen szempontból releváns. Például időskorban vagy bármely mentális probléma esetén a kognitív képességek mögött fontos szerepet játszó szenzomotórium állapotának ismerete is segít a megfelelő ellátás megtervezésében. A szenzomotoros működés magasabb szintje a szekvencialitás. A téri, idői és nyelvi szekvenciák feldolgozásának fejlettségét mutatják ezek a feladatok. Az iskolakészültséget az jelzi, ha ezekben a feladatokban megfelelő eredményt tud elérni a gyermek. A nyelvi szekvencia feladatok kapcsolatot jelentenek már a verbalitást vizsgáló feladatokhoz. A verbalitás érettsége, különösen a beszéd, hang megkülönböztetés kulcstényező az iskolai sikeresség szempontjából. A következő szenzomotoros vizsgálatban a feladatok online formában érhetők el, de a gyermek valós térben végzi el azokat, és a vizsgáló csak az adatokat írja be az online felületen elérhető feladatokhoz. A lap alján ennek a szenzomotoros vizsgálatnak a vizsgálati lapja PDF formában letölthető. Ez is használható az adatok gyűjtésére, és később bevezethetők az adatok az online tesztfelületre. Az adatok begépelésének előnye, hogy a rendszer kiszámolja az egyes mutatókat, és azok bekerülnek az eredmények közé. A felnőtteknek szóló kérdőív 12 éves kortól használható. A neurológiai alapú teljesítményzavaró kérdőív átfogóan vizsgálja a neurotipikus fejlődést tizenévesek és felnőttek esetében. A vizsgálati személynek 35 állításról kell eldöntenie, hogy milyen mértékben tartja önmagára igaznak. A neuroatipikus fejlődés 3 területét, a tanulási, figyelem és hiperaktivitás zavar szintjét jelzik az eredmények. A diszharmónia mutató annak vizsgálata, hogy olyan területen vannak-e a nehézségei az egyénnek, amelyek különösen megnehezítik a teljesítmények elérését és a társadalmi megfelelést. A kérdőívet ki lehet tölteni valaki másról, amennyiben a kitöltő jól ismeri a vizsgált személyt. Az eredmények értékelésekor figyelembe kell venni, hogy a kérdőív módszer eredménye sok bizonytalanságot hordoz a szubjektív megítélés miatt.